Tudósítónk Turai Barnabás ellátogatott azokhoz a dél-izraeli városokhoz, amelyek a legközelebb találhatók a gázai övezethez, és amelyeket a legtöbb rakétatámadás ért. Szervusz Barna, milyen most a biztonsági és politikai helyzet Izraelben? Lehet-e válságról beszélni? Szervusz András, köszöntöm a nézőket! Az izraeli közvélemény nagyon megosztott abban, ahogyan a kormány kezelte a legújabb gázai támadást. Az izraeli baloldal például ünnepli a miniszterelnököt, amiért nem eszkalálta a konfliktust. A jobboldal azonban, és leginkább azok, akik az érintett területeken élnek és elszenvedik a rakétázást, csalódottak. Benjamin Netanyahu minden esetre az előrehozott választások ellen van, ő az 1992-es eseményeket hozza fel elrettentő példaként. Akkor ugyanis a jobboldal szintén hasonló módon vált kormányzás képtelenné, a választásokat pedig a baloldali munkáspárt nyerte meg. Yitzhak Rabin ezek után írta alá az oslói megállapodást, ami tulajdonképpen előrevetítette az izraeliek kivonulását Gázából és a palesztinok önkormányzását. Sokak szerint azonban a kritikusok azonban azt mondják, hogy ez alapozta meg a mostani káoszt is, a mostani felfordulás is ennek köszönhető. Én a hét elején, közvetlenül a bombázás után jártam az érintett területeken, a káosz megrázó volt. Szinte egy percre sem hallgattak el a rakéták Izrael fölött a hét elején. A Hamas 2 nap alatt 460-at dobott le az országra a gázai övezetből. Ezeket a megrázó képeket az első bombázás másnapján készítettük, itt már csak a brutális pusztulás látható. Itt vagyunk Askelonban, ezt a házat érte találat tegnap este, jól látszik, hogy szinte minden megsemmisült. A falon vérnyomok vannak, a menekülés nyomai. Akik itt laknak, azoknak 15 másodpercük van arra, hogy fedezékbe vonuljanak. Egy embernek azonban ebben a házban nem sikerült időben fedezékbe vonulnia. Ebben a házban egy 60 éves férfi meghalt, felesége és egy másik nő pedig súlyosan megsérült. A Hamas folyamatosan ártatlan izraeli polgárokat céloz, lakott területeken, családokat, nőket és gyerekeket. Látják, mekkora károkat okoznak. Ez a Hamas célja. Beszéltünk izraeli magyarokkal, ők azt mesélték, az ország déli részé már az élet részévé vált a folyamatos rettegés. Félelmet elsősorban, de úgy fizikailag más nem. Ilyenkor nem tudunk mit csinálni, le kéne menni az óvóhelyre, de mire leérünk, a második emeleten lakom, addigra vége van mindennek. Az izraeli mentőszolgálat szóvivője azt mondja, itt mindenki a poszttraumás stressz valamilyen formájával küzd. Sderot városát is találat érte, ez a település csupán 5 kilométerre található Gázától. Vannak izraeliek azonban, akik ennél is közelebb laknak a veszélyzónához. Ennek a kerítésnek a másik oldalán már a gázai övezet található, csupán néhány száz méterre innen már települések vannak. Itt azonban balra mellettem izraeli települések vannak, ez egy kibuc, több tucat család lakik itt. Ők azt mesélték nekünk, miután találatok érték őket tegnap este, hogy egyetlen dolog segíti át őket ezeken a nehéz időszakokon, a közösség. A Newsroom adását Izraelből Turai Barnabás tudósította.